veszik. Hangosan! Veszi más szakállatot. És csak jó szerencsét. Jó, elég lesz, csak pörögjön. Oké. Na, mehet tovább. Édes lányom, én lakatos vadáldinyó, nem adlak akárkinek. Kinek csak baj, de annak adlak. Édesapám nagyon sok tűzkéje van neki. Aranyúban a foga. Sok pénz a fogam. Mutass egy. Mi lesz, fiúm? Mindjárt az út Szergei Ivánov. Meg kell venni sok olaj. Ez a olaj kell nekem. Viszont, Nem akár adom. mit mondasz? Viccelj, kell nekem ez a lány. Van sok olaj. A lánya, hogy Gyere, kópál! nagyon szeretem ezt a rendőrszapát. Én döntöm. Én vagyok a minden örökön. Azt szeretném elmenni ezt a virágszárat. Nem törődjön meg a hülyeséget, nem törődjön bele. Milyen eszűt szeretne? Gyorsan, gyorsan! Katolikus! Gyorsan! Buddhista is Gyorsan, legyen az! Minden! Ne szólj már bele! Polgári eskü már megvolt, mert itt... Milyen polgári esküvő? Édesapám Isten szent helyében, a templomban vagyunk. Én, Isten, és Jézus Krisztus nevében szeretném... Apika, menjünk! Kérlek, akarják valami esküvőt, vagy nem? Akarjuk. Akarjuk, persze, hogy akarjuk, Pénz van. Minden van. Mondják utána. Én lakatos Rozália Mari. Én lakatos Rozália Mari. Örök hűséget fogadok. Örök hűséget fogadok, Eme. Eme, szeretett férfi Szergej Ivanovicsnak. Gazdag férfi Ivanovics. Amíg a gazdagságban, betegségben, szegénységben együtt leszek vele. Amíg gazdagságban együtt leszek vele. Egyszerűen hoztam, elég volt az elején. Most te jössz. A papírokat, a papírokat. Ja, a papírokat. Valaki esetleg tiltakozik el, mert... Igen, Isten nem adhat olyan szent okmányt a kezükbe, amíg valaki tiltakozik esetleg. Nincs olyan, nem tudok róla. A gyerekcsinálás még ráér, kérem. Tudom, hogy a látsatokat nem lehet sokáig várni. választanak, de... Ja, én nem beadok papírokat ahhoz a... a polgármester hivatalhoz. Állandóan közel biztottál. A gyűrűt kérem húzzák föl. Hol vannak a gyűrűk? Hol van a gyűrűk? És mi van? Nincs már. A lakodalma. Az nem tökéletes esküvő.